Sziasztok! Az elmúlt hétfőn nyitotta a Watches & Wonders óra kiállítása kapuit, és szokás szerint az első nap minden nagy márka bejelentette a kiállítás és egyben az adott évnek, 2023-nak a nagy különlegességei. A mai videóban elhoztam nektek azt a 3+1 órát, amiket a hírekben már olvashattatok, és azért mondom ezt a plusz egyet, mert egy olyat is hoztam, amelyikkel a hírekben nem nagyon találkozhattatok, kivéve, hogyha valaki nagyon mélyre ásott a Grand Seiko oldalaknak. Úgyhogy tartsatok ma is velem, hiszen talán pont ez a plusz egy óra lesz az, ami a legtöbbeket érdekelhet. Én Lichtenberger Attila vagyok, ez pedig a Seiko Boutique YouTube csatornája. Tartsatok ma este is velem! A Basel World megszűnését követően, illetve már az utolsó években talán párhuzamosan vele, a nagy luxusmárkák átköltöztek Genfbe, és a Watches & Wonders vette át azt a szerepet, amit korábban a Basel World töltött be. Ezen a kiállításon kerülnek mindig bejelentésre a legnagyobb adott évi újdonságok, persze emellett még további megjelenések is azért szoktak előfordulni, de az igazi nagy újdonságokat mindig egy-egy kiállítás keretében mutatják be először, és az újságírók, illetve a látogatók is ekkor foghatják először kezükbe a bemutató prototípusokat. Nincs ez másképp az idei évben sem, 2023-ban is most kerültek ezek napvilágra, ezek az újdonságok, és nézzük meg azt, hogy a Grand Seiko-nál milyen órákat találhatunk. A hírekben három igazi újdonságról olvashattatok, és ezzel fogom én is kezdeni, és a videó végére tartogatom azt az egy pluszt, ami a hírekben nem igen lehetett megtalálni, viszont az oldalon mégis fent van. Tehát az első, és kezdem talán az árban a legmagasabb modellel, annak az lesz a cikkszáma, hogy SBG D213-as, és ez a fehér oroszlános modellnek, ami már tavaly kiadásra került, ez ugye a nagyon sok kővel díszített óra, ennek az idei évben a kék szín lesz a domináns megtestesítője, és ahogy a marketingesek írták, a fehér oroszlánnak a kék szemei csillannak meg az óra számlapján. Ennek a modellnek a fogyasztói ára 283.500 euró, ami egy kicsivel több mint 110 millió forint, ami egy igen derekas összeg. Azonban érdemes azt is észrevenni, hogy a tavalyi évben kiadott 5 példány mellett idén már 8 darabban fog készülni ez a kiadás, tehát valószínűleg azért van kereslet rá, hogyha emelik a példány számot. Azonban ez az óra, mint ahogy egyébként majd a következő is, ez itt Budapestre nem tud kerülni, ez kizárólag a Grand Seiko butikokban lesz elérhető, amely legközelebb hozzánk Párizsban található. És ahogy már elkezdtem, a következő kiadás az SBG Z009-es platinatokos, igazán vékony, slim óra lesz, amelyen kézi gravírozással került a platinatokra a White Birch-nek a mintázata, tehát a fehér nyírfának a mintázata. Így nem csak a számlapon található majd, hanem ezek a vonalak átfutnak a tokozatra is. Ennek a modellnek egy picit barátibb az ára, mint az oroszlánosé, mindössze 80.000 euró, amit, hogyha átszámolunk forintba, akkor 30 millió forint fölötti összegről beszélhetünk. Azonban térjünk át egy olyan órára, ami egyrészt szerkezetileg is egy újdonság, és egy igazi mérföldkő a Grand Seiko történetében, másrészt pedig a Seiko Boutique Budapestben is elérhető lesz. Ez pedig nem más, mint az első mechanikus kronográf óránk, ami egy olyan nevet kapott, Tentagraph néven, amely már a nevében hordozza azt, hogy ez egy high beat-es szerkezet, tehát másodpercenként 10-et lép. Innen indul a Tentagraph szónak az elején az első három karakter, és a vége pedig ugye a kronográf szóból lett összerakva. Ennek a szerkezetnek a kaliber száma 9SC5 lesz, amit nagyon egyszerű összerakni, hiszen 9S mert Grand Seiko szerkezet, S mert mechanikus, C mert kronográf, és 5-ös mert ezt nem tudom. Igazából mondhatjuk azt, hogy ez a sor folytatta a pár évvel ezelőtt megjelent első új mechanikus és új generációs spring drive szerkezeteknek a betűzését, ott is 9SA5 és 9RA5 kaliber számmal jelent meg, de aztán láttuk azt is, hogy az 5-ös után érkezett később egy 2-es,
például a SpringDrive-nál, amikor a járástartalék kijelző mutatókat hátra rakták a hátlapjára a szerkezetnek. Ha már új szerkezet és highbeat-es kronográf óráról van szó, akkor nem mehetünk el szó nélkül az mellett, hogy mégiscsak ennek a szerkezetnek 72 órás járástartaléka lesz, hiszen mind a kronográf szerkezet, mind pedig a highbeat-es magas lengésszámú szerkezet alapvetően nagyon egy energiaigényes műfaj, de mégis a megújult szerkezetben egy olyan rugót fejlesztett ki a Seiko, ami ilyen hosszú járástartalékot biztosít. Ha már a járástartalék szóba esett, akkor egy pillanatra engedjétek meg, hogy visszaugorjak az előző két órához, hiszen érdekes, hogy az oroszlánosnak 8 napos a járástartaléka, míg pedig a Slim SBGZ 009-esnek 84 órás, tehát 3,5 napig képes működni, akkor is, hogyha valaki nem hordja, de teljesen felhúzott állapotba teszi le valaki. Szóval térjünk vissza a 3 napos kronográfos mechanikus szerkezethez, és erre a nagy intenzitású tokkal készülő Evolution 9 sorozatba tartozó kronográf órához, és nézzük végig a fizikai paramétereit, hogy mekkora lesz ez az új kiadású modell. Az új modellnek 43,2 mm lesz a tokátmérője, ami szerintem egy nagyon kellemes tokméret egy kronográf modellhez. A tokvastagsága 15,3 mm lesz, és azt gondolom, hogy ez még igazán oda tartozik, különösen az Evolution 9 tokozatnak a kialakításával együtt a kényelmesen viselhető modellek tartományában. Természetesen tükröződésmentes zafír üveggel készül, és 10 báros vízállósággal. És akkor a videó vége felé pedig lépjünk arra a modellre, ami a hírekben nem igen szerepel, azonban nekem talán az egyik legjobban várt a mechanikus kronográf mellett, ő pedig az SLGA 023-as modell. Ha ránéztek erre az órára, akkor már ismerős lehet, ugye ez a Divers sorozathoz tartozik az Evolution 9 kollekción belül, és a számlapja is ismerős lehet, hiszen a tavalyi évben ennek a modellnek megjelent már a fekete számlapos változata. A 2023-ban pedig ennek a fekete számlaposnak eljött a kék számlapos változata, és azt gondolom, hogy például én is, aki szeretem a színeket, nekem is ez egy kicsit attraktívabbá, egy kicsit izgalmasabbá tette az egyébként elegáns, sportos korábbi kiadást. Ha megérkezik az óra, akkor én biztos oda fogom próbálni egy-két különleges bőrszín mellé, és hogyha nekem egy ilyen órám lehetne, akkor valószínűleg, hogy a fémcsat mellé egy izgalmas bőrszíjat is választanék hozzá. Ez sem szó azoknak az óráknak az árairól is, amelyik a Seiko Boutique Budapestben a jövőben kaphatóak lesznek. A kronográfos SLGC 001-es cikkszámra hallgató órának 15 ezer euró a gyárilag meghatározott ára. Ez a mostani árfolyamokkal számolva 5 millió 900 ezer forintot jelent Budapesten. Ha pedig a búvár órának az árát nézzük, akkor ő neki pedig 12.300 euró a gyári ára, ez pedig egy kicsivel 5 millió forint alatt 4 millió 900 ezer forint körül várható. Mindkét modell még a nyár elejéig ide kerül Budapestre, és ez azt gondolom egy jó hír, hogy nem kell sokáig várni rá, és természetesen, ahogy már a korábbi időszakban megszokhattátok, egy ilyen különlegesség megérkezik, akkor rögtön készítem vele a kézre fel videót is. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a mai videót is, hogyha kérdésetek van, akkor itt a komment szekcióban írjátok meg, mindig követem a videókat és válaszolok rá, amilyen gyorsan csak tudok. Ha pedig további részleteket szeretnétek az előbb bemutatott órákról, akkor akár a Seiko Boutique, akár pedig közvetlenül a Grand Seiko-nak a weboldalára kalandozzatok el, és olvassátok el a legfrissebb híreinket. Ha nem szeretnétek keresni a híreket, akkor pedig iratkozzatok föl a hírleveleinkre, kövessétek a social oldalainkat, akár a Facebookon, akár az Instagramon, és akkor a hírek házhoz mennek. Az utolsó platform, ahol még ezt megkaphatjátok, az pedig a Seiko Club applikáció, aminek a fejlesztésén nagyon sokat dolgozunk, és a közeljövőben hamarosan egy nagy bejelentéssel készülünk. Tehát köszi még egyszer, hogy itt voltatok, ha tetszett a videóm, egy lájkkal jelezzétek, iratkozzatok fel a csatornára, és legközelebb pedig pénteken Andrással együtt várunk már titeket. Sziasztok!